Vörös Marti Mihály, a véncigány. Húzd rá, cigány, megittad az árát, ne lógasd a lábadat hiába. Mit ér a gond kenyéren és vizen? Tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt e világi élet. Egyszer fázott, másszor lángal égett. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Véred forjon, mint az örvény árja. Rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng. Húrod zengjen vésznél szilajabban, és keményen, mint a jégverése. Oda lett az emberek vetése. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Tanulj dalt a zengő zivatartól, mint nyög, ordít, jajgat, sír és bömböl. Fákat tép ki és hajókat törd el. Életet folyt, vadat és embert öl. Háború van most a nagyvilágban, Isten sírja reszket a szent homban. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Kié volt ez elfojtott sóhajtás? Mi üvöl sír-e vadrohanatban? Ki dörömböl az ég boltozatján? Mi zokog, mint malom a pokolban? Hulló angyal, tört szív, őrült lélek, vert hadak vagy vakmerő remények? Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Mintha újra hallanók a pusztán a lázadt ember vadkeserveit, gyilkos testvér botja zuhanását, s az első árvák sírbeszédeit, a keselynek szárnya csattogását, Prométheus halhatatlan kínját. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. A vak csillag, ez a nyomorú föld, hadd forogjon keserű levében, s annyi bűn, szenny, s ábrándok dühétől, tisztuljon meg a vihar hevében, és hadd jöjjön el Noé bárkája, mely egy új világot zár magába. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Húzd! De mégse. Hagy békét a húrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon, majd ha elfárad a vészharagja, s a viszály elvérzik a csatákon, akkor húzd meg újra lelkesedve, isteneknek teljék benne kedve. Akkor vedd fel újra a vonót, és derüljön zordon homlokod. Szűd teljék meg az öröm borával, húzd, s ne gondolj a világ gondjával. Köszönöm szépen!